Jó napot kívánok! M3 Autópark autókereskedés Szentmelyőt 90 számban vagyunk, ahol nem csak autónetperek vannak, sajnos ezt a levelet kapnak. Akit nem érdekel, az ne hallgassa meg és ne nézze meg ezt a videót. Köszönöm szépen, viszont akit érdekel, azt szeretettel köszöntök. És egy 2000-es évletű Honda Civic Aerodecket szeretnénk megmutatni, a legújabb szerzeményünk, ami 90 lóerős 1.4-es benzin motorral szerelték, és nagyon jól felszerelt, és mondhatni az autó igen szép állapotban van. Ez természetesen az én szememnek ez így látszik, remélem majd ha eljönnek hozzánk és megnézik meg személyesen, akkor önök is azt fogják mondani, hogy az autó szép és rendben van. A gumik nagyon jó állapotúak, és az autónak a hátulját mutatnám meg először, ami szép rendezett és tiszta. Nem ipari célú hasznosításra használták ezt az autót, így a hátsó ülései is szépen rendben vannak, gyönyörű plüsskárpitos különben a járgány, és rendben megőrizte a gazdája ezt az állagát az autónak. A gyári ülések vannak benne, amik szépek, tiszták, és gyönyörű, szép, sportos külsőt kölcsönöznek neki, jó benne ücsörögni. És akkor nézzük a felszereltségét, itt elektromos ablakok vannak két oldalról, elektromos tükrök szintén két oldalról, és itt a szervokormányunk, ami szép bőrrel van bevonva, és nézzük az autót, hogy indul, minden ellenőrző lámpa elalszik rajta, hogyha beindítom, sikerült is beindítanom, és el is aludt benne minden kivétel az, hogy be van húzva a kézifék, és az autó nyitva van az ajtaja. 141 000 kilométert mutat az autónak az órája, ami szerintem valós is lehet, hiszen nagyon szépen megőrizték az állagát, mint mondottam, a kormánya és a váltó, és abszolút nincs elkopva benne, abszolút ez a bőrváltó. És a fő extra, szerintem fekete létére van itt egy nagyon jó kis manuális klíma, ami működik, és kellemes hideget fúj ez a szerkezet itt nekünk ebben a jó melegben még, és itt egy jó kis CD rádió benne, ami szintén kellemesen szól benne. Mit is mondjak még, nézzük meg az autónak az elejét, hogy ketyeg benne ez a motor, ezt megpróbálom kinyitni. Amúgy a vonalai szépek, nincs összetörve az autó sehol sem, és nincs behorpasztva és ilyen csúnya dolgok. Nézzük meg az autónak a motorterét is. Sikerült kinyitnom, és itt jár ez a 90 lóerős benzinmotor, ami elég szépen viszi ezt a karosszériát, és az akkumulátorát, és néztem, hogy teljesen újszerű állapotban van. Valószínűleg ezt sem kell mostanában kicserélni, ha majd jön a tél, nem lesz vele problémánk. Itt nincs mit mutatnom, az autónak szépen is rendben jár a motorja. Most már csak az kell, hogy eljönnek önök hozzánk és kipróbálják ezt az autót, és remélhetően beleszeretnek és meg fogják vásárolni. Köszönöm, hogy velem voltak, a viszontlátásra.